Sziasztok! Elvolt vagyok, ez itt a legújabb videó, és ebben a videóban játszani fogunk a Dead Trigger 2-vel. Elvileg én nem tudom, hogy milyen ez a játék, úgyhogy én végig is el akarok kezdeni egy ilyen új játékot. Outstanding Progress. Megvárjam Battle-t. Itt elvileg kihoz valami sok hülyeséget. Pillanatban a kamerát beállítom. Így gyerekek. Itt valami kegyetlen lesz a játék. Introt átlépni valamivel. Space. Egyáltalán valamivel. Ó, de jó, tök jó kis FPS. A VSD. Jussuk el odáig. Jussuk el a kocsig. Mit csináljuk? Védjelek meg? Sörhösödda. Hát jussuk el odáig. Hát próbálok ugrani, de nagyon nem tudok. Itt a kötszer is menjek vissza. Super. Bring water. Na. Ha-ho. Hikás. Júfúj. Azt a mindenit. Mi a? Így gyerek. Ezt nem fogom túlélni. Lehet. De egyébként nem tudok csapkodni semmivel se. Hát csak menjél már. Csori! És mi van? Most menjek el ide. Oké. Innitől. Mission completed. Gyerekek, ez a játék egy kicsit érdekes. És kaptunk pénzt. Így gyerekek. Nagyon szupi. Na. Nézzük. Hopp. Hogyha közel megyek hozzá, akkor így le tudom csapni. De így magában ütni így nem tudok. Úgyhogy ajtók magától nyílt ki. Hopp. A zombik látottak. Na. Na. Gyerekek. Csarazimász. Bum. Ennyi. Na, szia! Szétverem ezt a szart itt. Ja. Ó, hogy át tud mászni, te? Ez igen. Ja, fej belőlek. Túl kell, hogy élje. Hopp, hopp. Mindegyiket lekólintom. Hipp. Tasli, ott. Itt át kell, hogy másszon, elvileg. Itt legalább fel tudja nyitni. Hoppá. Na. Hold on. Keep auto. Sweet. Ó. És akkor már... Jó van, szuper. Boom. Headshot. Jó van, bim, bum. Ne! Csorik, átmásznak. Boom, headshot. Headshot belőle a gyereket. Boom. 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 Így. És egyébként az a izéje a játéknak, hogy itt Q-val lehet váltani a fegyvereket, nem görgőve. Úgyhogy lehet, hogy érdekes lesz. Ezt töltsük is meg, mert... Hopp. Na, gyere Csori! Mission completed! Congratus! Szuper, kaptunk 300
$96. Hát az ott, az a fej, hát ez nagyon szépen néz ki. Na, gyere Csori! Csoroszimasz. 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 Így gyerekek, mekkora kéz nyújt be. Szia! Pofálőlek. Ó, de szép arcod van. Fogad is nagyon szép. Mondjuk az egy fogad. Gyönyörű. Ékás. Csori. Nem? Mi a szar? Oda jussak fel? Hogy? 50 HP-n van. Hogy volt? Na. Ne, dögj meg! Ne! Nem. Jöttök utánam. Gyertek utánam. Mekkora szalatot dobtak te? Hadd adjanak pofám. Tasli. Kapta taslit. Na gyere Csori! Szétcsapom a fejedet. Hogy? Hopp. A pofán csapás. Tök bírom ezt a játékot. Hoppá! Nem, most fullon vagyok. Hol van? Hazavon az összeset. Csak így feltelti. Ó, de tuti. Na gyertek Csori. Ott a fejes. Hopp. Fejeseket osztogatni mindig jó. Boom, headshot. Oda jussuk el. Továbbra futni se tudok. Szuper. Nem tudom kinyitani. Menjek vissza. Boom. Ja. Egy kulcs, ami a srác segéből jött ki. Boom. Várjuk a villanyt. Ne pazaroljunk. Ezt megtöltöm fullra, mert azért ez... Ja. Hoppá. Hát mondjuk ötlet volt, hogy visszamentem. Jó, akkor most oda kell menni. Dani, oda. Rákós. Nyitunk. Hopp. Ebbe pofán küljük. Így. De gyere Csori. Pofán csörtük a gyereket. Hopp. Kaptunk zseppénzt. A nyucikától. Így gyerek. Remélem nem veszel észre, mert nagy probléma lenne. Azt a mekkora volt te! Azt hittem lecsap minket. És ezekből mit lehet venni egyáltalán? Mert én végig is nem jutottam vele semmire. Ilyen lesz. Ó, gyerekek! Hogy ez egy ilyen vásárolós játék? Ó, de tuti. Lehet venni ilyet. Végig is vesz nekünk ilyet. Mi ez? Craftolja. Ja. Vagyok. Látjátok. Elmúlt MC. Láttátok sajnos. Edit. Nem. Az most nem. Van. Bird. Ide, nézzük. Hol vagyunk. Így, gyerek. Akkor ez lesz a játékban. Szuper. Ez végig is tutoriál volt, én szerintem. Nem.
Akkor play. Hú, de sokan vannak. Akkor... Jó van, továbbra is. Jó, azt a gyereket most rá kell kapni. Ó, szia! Szia, Csori! Í! Hopp! Hopp! Hey! Hol van? Szia! Szia! Pum! Pum! Pont elkaptuk. Pofán csőlek, hülye gyerek! És nem döglött meg! Ah! Így gyerek! Pofán csőlök teljesen. Itt most hogyan jussak át? Í! Á! Ez a tipikus játék. Ez volt a tipikus játék, gyerekek. Csak úgy vegyétek észre. Mivel lehet izélni? Így. Csak menjünk vissza. Szuper. Hával lehet HP-t izélni, vagy mivel? Elfelejtettem, mivel lehet Hallod, azok egymást zabálták, fúj! Undorító. És akkor oda menjek vissza. Így, gyerekek. Ja, ezzel tudok HP-t innen. Jaj, de tuti. Akkor gyerekek, lehet, hogy itt fogom abba hagyni, miután... Mész innen! Na, akkor ennyi lett volna a videó, végül is csak ezt a játékot akartam bemutatni. Ebből fogunk majd csinálni sorozatot, úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Sziasztok!